Jayo Rādhā Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari. Gopi Jana Vallabha Jaya Giri Varadhari Jaya Giri Varadhari. Gopi Jana Vallabha Jaya Giri Varadhari Jaya Giri Varadhari. Yashodanandana Jaya Vraja-dhama Jaya Vraja-dhama. Yamuna Tiravanachari Jaya Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari. Jayo Rādhā Madhava Jaya Kunja Bihari Jaya Kunja Bihari. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Govinda Jaya Jaya Gopala Jaya Jaya Radha Ramana Hari Govinda Jaya Jaya Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Ram Ram, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Jaya Radha Shama Sundar, Radha Shama Sundar, Radha Shama Sundar, Śrī Radhe.
Jaya Prabhupada, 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 Jai Prabhupada. Jai Jai Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. Shri Shri Radhe Shyam Sundar ki, Shri Govardhan Lal ki, Shri Gaurnath Raj ki, Srila Prabhupada ki, Shri Vrindam Dham Dham ki, Jai Gaur Premanande. Tasmai Shri Gurave Namaha. Shri Chaitanya Manobhishtam Sthapitam Yena Bhutale Swayam Rupa Kadamaya Tikam Vancha Kalpatarabhischa Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, dear devotees. First of all, I would like to thank very much the organizers of this festival for giving me the opportunity to serve all of you. Először is szeretném megköszönni a fesztivál szervezőinek, hogy adták nekem a lehetőséget, hogy szolgáljak mindannyiótokat. And also for the opportunity to glorify Lord Narasimha Dev. És szintén a lehetőséget arra, hogy dicsőítsem az Úr Narasimha Devet. I also beg the blessings of all the devotees to say something that will please to your hearts. Szeretném az összes baktának a kegyét kérni, hogy olyan dolgot tudjak mondani, ami elégedetté teszi a szíveteket. You can't hear in the back? Yeah. Then it's up to the demigods of sound. In the Ayurveda it is said that it's good for your digestion before taking the main meal to take something either sour or something bitter. Az Ayurvéda azt mondja, hogy étkezés előtt jó egy kicsit keserűt vagy savanyút enni, hogy akkor az emésztést erősítse. Mm-hmm. And we'll have many wonderful speakers, our spiritual masters. Nagyon sok emelkedett előadónk van, a lelki tanítómestereink. There is something is going on in the back. It's some kind of translation, or they're just talking? No. Okay. Sign language. Oh, I see. Okay. And my introduction will be bitter. A bevezetésem kicsit keserű lesz.
And I hope it will be healthy also. Remélem, hogy egészséges is lesz. And I'd like to say a few words about how Srila Prabhupada introduced the worship of Lord Narasimha Dev in our movement. Szeretnék egy pár szót beszélni arról, hogy Srila Prabhupada hogyan kezdte el az Úr Nṛsiṁha Dev imádatát a mozgalmunkban. There is a famous audio recording in which Srila Prabhupada is teaching devotees the Narasimha kirtan mantras. Van egy nagyon híres felvétel, amelyben Srila Prabhupada tanítja a baktákat, hogy hogyan énekeljék a Narasimha kirtant. And I recommend everybody to get this recording. It's very, very beautiful. És mindenkinek ajánlom, hogy szerezze meg ezt a felvételt, nagyon-nagyon szép. And Srila Prabhupada introduced the prayers of Lord Narasimha Dev and worship of Lord Narasimha Dev in 71. Srila Prabhupada megalapította Nṛsiṁha Dev imádatát azért, hogy egy dolgot kifejezzen. And this worship of Lord Narasimha Dev was introduced by Srila Prabhupada as a result of a series of attacks on ISKCON. És Srila Prabhupada azután vezette be Nṛsiṁha Dev imádatát az ISKCON-ban, amikor volt jó néhány támadás az ISKCON ellen. I'd like to ask the blessings of Adi Guru Prabhu. He's my senior god brother to bless me to say something worthy. Szeretném kérni Adi Guru Prabhunak az áldását ahhoz, hogy egy érdemeset tudjak mondani, értékeset. And Srila Prabhupada even said when he was introducing the worship of Lord Narasimha Deva, he was saying that the demons are opposing our movement. Srila Prabhupada, amikor bevezette Nṛsiṁha Dev imádatát, akkor említette, hogy a démonok ellene vannak a mi mozgalmunknak. They are opposing the devotees. Ők akadályozzák a baktákat. And Srila Prabhupada said that our only fault is that we are trying just to preach the pure message of Krishna consciousness. Az egyetlen hibánk az, hogy mi próbáljuk propagálni a tiszta Krishna tudatnak az üzenetét. And in 71 there were many different court cases against devotees against some communities in USA. És emiatt voltak bírósági ügyek a bakták ellen. And also there were some even physical attacks on devotees. És voltak még fizikai, tehát hogy támadások is a bakták ellen. And the most famous one was the attack on New Vrindavan community. És a leghíresebb az az új vrindávani közösség ellen volt. It was very dramatic because the deities were broken. És ez nagyon, nagyon drámai volt, mert a multikat eltörték. Then the temple president, he was made to dig his own grave. Somebody was keeping a shotgun to his head. És a templom prezidentnek meg kellett ásni a saját sírját, mert valaki egy puskát fogott a fejéhez. Some devotees were beaten. Voltak bakták, akiket megvertek. And then when all this info came to Srila Prabhupada, then Srila Prabhupada said, we'll worship Lord Narasimha Dev for protection. És amikor Srila Prabhupádhoz eljutott ez a hír, akkor ő mondta, hogy akkor fogjuk imádni az Úr Nṛsiṁha Devet a védelemért. And Srila Prabhupada introduced Lord Narasimha Deva as a deity which has this function of bhakti vigna vinash, which means the one who is removing different obstacles on the path of devotional service, of bhakti. Srila Prabhupada megalapította Nṛsiṁha Dev imádatát, mert ő bhakti vigna vinásana, aki eltávolítja az akadályokat az odadó szolgált útján. But it's interesting to mention that Srila Prabhupada envisioned Lord Narasimha Deva not only as the protector of our devotional service, but even as the protector of our bodies, physical bodies. És Srila Prabhupada nem csak azért alapította meg a Nṛsiṁha Dev imádatát, hogy megvédje az odadásunkat, hanem azért is, hogy megvédje a fizikai testünket. Lord Krishna has a name which is called Krishna Jivana, which means that he is the life of Jiva, and also he is giving life to Jivas. És Krishnának van egy neve, hogy Krishna Jivana, aki a dzsiváknak az élete, aki ad életet a dzsiváknak. It means that he is taking care about the physical lives of his devotees also.
És ez azt is jelenti, hogy gondoskodik a baktáknak a fizikai életéről is. And generally there are three types of attitudes towards physical bodies. Van alapvetően három fajta attitűd a fizikai testünk felé. First attitude is this kind of like romantic attitude towards body. Dramatic? Romantic. Romantic. Az első, ez a romantikus hozzáállás a fizikai testünkhöz. For example, sometimes when we are taking part in different conferences, mind, spirit, body conferences about health, about psychological well-being. Van, amikor részt veszünk ilyen konferenciákon, hogy test, elme, tudat konferenciák, amik meghívnak bennünket erre. Then we can hear different statements from different people about which actually reflects this romantic attitude towards the body. És ilyen alkalmakkor lehet hallani olyan kijelentéseket, amik erre a romantikus hozzáállásra utalnak. Our glorious body is the sacred temple. A testünk az olyan, mint egy szent templom. It's a cosmic cathedral. Ez a kozmikus katedrális. It was given directly by God to you. Ez Isten által lett közvetlenül neked adva. With the only motivation. Ami az egyetlen motiváció. For you to enjoy it. Hogy élvezzed ezt a testet. So this is the romantic attitude towards the body, cosmic cathedral. Ez a romantikus attitűd a test felé, ez a kozmikus katedrális. Then we have the opposite attitude towards our body. Van egy ezzel ellentétes attitűd is a testünk felé. It's either one of the indifference or even hate. Az egyik a közömbösség, vagy még a gyűlölet is benne van. There is a very wonderful statement in the 10th canto of Śrīmad Bhagavatam. Van egy csodálatos kijelentés a Śrīmad Bhagavatam 10. énekében. Deva samgitam apyante, whatever you may be, a minister, a president, or even a demigod. Lehetsz bármi, egy miniszter, egy elnök, vagy még egy félisten is. Krimi vid basma samgitam. After death your body will turn. A halál után a te tested azzá fog válni. Either into the worms. Vagy megeszik a férgek. Stool or ashes. Vagy ürülékké, vagy hamuvá. And of course, this type of verses are very liked very much, especially by brahmacharis when they are speaking about women's bodies. És ezt a kijelentést szeretik a brahmacharek, különösen akkor, amikor nőkről beszélnek. And unfortunately, this stupid attitude created, at least in 90s, created a lot of problems in our movement. És ez a 90-es években egy csomó problémát kreált a mozgalmunkban. In principle, this attitude towards a body is wrong, but especially the attitude towards other sex's body, I mean to women or to men. És ez a fajta hozzáállás, ez alapvetően hibás, főleg amikor a másik nemmel kapcsolatban van megemlítve. And as a result of this wrong understanding, devotees don't take proper care about their bodies. És ennek a megértésnek köszönhetően a bakták nem viselnek gondot megfelelően a testükre. Because actually the Bhakti Yoga path is offering us a third option, third attitude towards the body. De a Bhakti Yoga útja ad nekünk egy harmadik hozzáállást a testünk felé. In Sanskrit our body is called Deham. Szanszkritul a testet Dehának hívják. Deham is coming from Sanskrit Deh, which means to protect. És ez a szanszkrit gyökből ered, a dehből, ami azt jelenti, hogy megvédeni. And to protect deh, what? Aham, which means to protect the soul. És a deham az azt jelenti, hogy megvédeni a lelket. So in this way, the physical body protects the soul and assists the soul in its journey to spiritual perfection. És a fizikai test megvédi a lelket, és elkíséri az útján. And Srila Prabhupada often said regarding the body. És Srila Prabhupada sokszor mondta a testtel kapcsolatban. He used to say that make the best use of a bad bargain. És azt mondta, hogy hozd ki egy rossz üzletből a lehetője legjobbat. And in spite of being a very, very problematic friend, és annak ellenére, hogy van egy nagyon problémás barátunk, still our body is a necessary
is a necessity, is a very useful friend. És ennek ellenére egy nagyon hasznos barát is tud lenni. And if we have a proper attitude towards our body, then it will help us in our path of self-realization. És hogyha megfelelő hozzáállásunk van a testünkhöz, akkor nagy segítséget kapunk tőle az önmegvalósítás útján. And it becomes like a boat on which the soul is crossing the ocean of material existence. És egy hajóvá válik, amin át tudunk kelni a tudatlanságnak az óceánján. So this tradition of praying to Lord Narasimha for protecting not only our consciousness or our hearts, but also our bodies, is going back in the Shastric times. Ez az elképzelés, hogy imádkozni az Úr Nṛsiṁha nem csak azért, hogy megvédje a lelkünket vagy az odadásunkat, hanem hogy megvédje a testünket is, ez visszamegy réges-régre. And today I would like to read and discuss with you a story, very interesting story from Narasimha Purana. És hogy ezt illusztráljam, szeretném elmondani nektek egy nagyon érdekes sztorit a Narasimha Puránából. In which Vyasadeva is telling his I forgot. Yeah, I think it was Shukadev, his son. I think yes, he's telling his son a story about sage Markandeya, how Markandeya Rishi he even defeated death by the grace of Lord Narasimha. És ezt a történetet Vyasadev meséli Shukadev Goswaminak, hogy Markandeya Rishi hogy győzte le még a halált is az Úr Nṛsiṁha segítségével. I heard this story a few times from different senior devotees in our movement. Ezt a történetet többször is hallottam különböző idősebb baktáktól a mozgalmunkban. And also there is a very nice reference in Srila Prabhupada's purport to Śrīmad Bhagavatam 2.9.36. És van egy nagyon szép refrén is a Srila Prabhupád könyvében, 2.9.36. Tehát, hogy 2.9.36-os versben. In which Srila Prabhupada is writing. Amit Srila Prabhupád nagyon szeretett. In the Narasimha Purana it is said that as the hellish inhabitants began to chant the holy name of the Lord, és ahogy a Narasimha Purana írja, a pokolnak a lakói elkezdik imádni az Úr nevét. They began to be elevated from hell towards heaven. És ezáltal a pokolból fel tudnak emelkedni a mennyekbe. So let's see what is behind this quote, this statement from Srila Prabhupada, and let us get to know this very beautiful story from Narasimha Purana. És nézzük meg, hogy mi rejlik Srila Prabhupada mögött, a kijelentése mögött, amit a Nṛsiṁha Puránából idéz. So Nṛsiṁha Purana chapter 7, 8 and 9 is describing how Vyasadeva was talking with his son Shukadeva Goswami. A Nṛsiṁha Purana leírja a 7., 8. és 9. fejezetben, hogy Srila Vyasadev hogyan beszélt a fiához, Shukadev Goswamihoz. And Shukadeva Goswami asked Vyasadeva that I heard that there was a sage who could defeat death. Can you tell me a little bit more about that? Shukadev Goswami kérdezi az apját, hogy kedves apám, hallottam azt a történetet, hogy egy bölcs le tudta győzni a halált. Esetleg ezt kicsit részletesebben kifejtenéd nekem? And Vyasa said, oh my boy, yes, there was such a sage by the name Markandeya, and he was the son of the sage Mrikandu. Kedves fiam, halld hát, hogy volt egy bölcs, akit Markandeyanak hívtak, aki Mrikandunak a fia volt. And his mother's name was Sumitra. És az anyukájának a neve Sumitra volt. And it's interesting also to know that when Mrikandu and Sumitra, they were, before begetting a child, they were doing very severe austerities and tapasya. És mielőtt Mrikandu és Sumitra gyermeket nemzettek volna, nagyon szigorú vezeklésnek vetették alá magukat. And somehow demigods, they became pleased, but somehow they appeared before sage Mrikandu, and they did not offer just a straight benediction. They gave him a choice. És ha bár a félistenek nagyon elégedettek voltak a lemondásaikkal, nem adtak nekik egy egyenes áldást, hanem adtak nekik egy lehetőséget. And they said that
can choose. You can either have a wise son, but his lifespan will be very, very short. Választhatok a között, hogy lesz egy nagyon bölcs fiatok, akinek nagyon rövid élete lesz. Or you can have a stupid son, but he will live long. De lehet egy ostoba fiatok, aki viszont hosszú ideig fog élni. And we'll not go into that, but Srila Prabhupada, as we know, he is discussing this topic about putra and mutra. És Srila Prabhupada beszél a magyarázatban erről, hogy putra és mutra. It's quite a biological description, so ez egy nagyon biológiai leírás. But anyway, so putra is one who is saving his father from the hell, from put. A putra az a személy, aki megmenti az apját a put nevű pokolból. And Markandeya, being a sage, he had the choice between what is called Shreya and Preya. És Markandeyanak volt egy lehetősége választani a között, amit Shrejának vagy Prejának nevezünk. Shreya means the thing that will give you benefit in the future. Shreya azt jelenti, ami fog hasznot adni a jövőben. And Preya means now, here and now. És a Preya azt jelenti, hogy most itt fog hasznot adni. And Shudras usually they are choosing here and now. I want to enjoy here and now. Shudrák általában azt válasszák, hogy én élvezni akarok itt és most. But the Brahmana, he have this intelligence to think in advance what will happen in the future. De brahmanák gondolkodnak egy kicsit előre, hogy mi fog történni a jövőben. There was even an experiment, very nice experiment once done by some psychologists. Volt egy nagyon érdekes kísérlet, amit pszichológusok rendeztek. And they gave some kids they gave some candies. A gyerekeknek adtak egyfajta cukorkát. And the teacher said, I'm going out of this room. A tanár azt mondta, hogy ki fogok menni ebből a szobából. And you have to wait 15 minutes. És neked várnod kell 15 percet. If you'll not eat the candies, I'll bring you more. És hogyha ez alatt az idő alatt nem eszed meg a cukorkákat, akkor adok többet. If you'll eat this one candy, then that will be your pleasure, just one candy. De hogyha ezt egy cukorkát megeszed, akkor ennyi volt. And some kids, when the teacher went out, some kids they started to look, here and there, and then they were looking at this candy. És amikor kiment a tanár, a gyerekek egy része kezdte nézegetni a cukorkát, nézegetett jobbra-balra. They started to smell it. Kezdték megszagolni. And then 90% of them they ate the candy. És a 90%-uk megette a cukorkát. And only 10% they had this power of character to resist the temptation. És a 10%-uknak volt annyi ereje, hogy ellenálljon a kísértésnek. They could control their mind and their senses. Tudták kontrollálni az elméjüket és az érzékeiket. And it's interesting that the psychologists, they were studying these cases during 20 years. És a pszichológusok ezeket a alanyokat tanulmányozták 20 éven keresztül. And they saw that those boys who could control their senses, they became very successful in their life, in their careers in the future. És azt találták, hogy azok a gyerekek, akik tudták kontrollálni az érzékeiket, sokkal sikeresebbek lettek az életükben. But the boys who just ate the candy, they weren't so successful in life. És azok a fiúk, akik csak egyből megették a cukrot, akkor ők nem voltak olyan sikeresek. So Markandeya, he was thinking about, from the spiritual point of view, what will be the benefit to him. Okay, he'll be short-lived, but at least he'll be a real son. Markandeya gondolkodott a lehetőségeken, de azt gondolt, hogy inkább legyen egy igazi fiú, még akkor is, hogyha rövid életet él. So Markandeya was born. Akkor ezután megszületett Markandeya. And immediately after his birth, an astrologer, a Jyotish, he predicted that you'll have a very intelligent son, he'll be of a very good character, but unfortunately, exactly on the day when he will be 16, he will die. És az asztrológusok megnézték a kalkulációikat, és mondták, hogy ez a fiad nagyon intelligens lesz, és nagyon lelki beállítottságú, de a 16. születésnapján meg fog halni. And of course his parents were very aggrieved by that. És természetesen a szülők nagyon szomorúak lettek ennek hallatán. All the time when he was growing, all the time when they were looking at him, they were crying.
És bármikor, amikor csak ránéztek a szülei, akkor elkezdtek sírni. Of course, parents were trying to hide their crying and their tears and so on, their emotions. És természetesen a szülők próbálták elrejteni a sírásukat a gyerekük elől. But we know the kids, they are reading their parents very quickly. You cannot hide anything from your kid. De amint tudjuk, a gyerekek nagyon könnyen átlátnak a szüleiken, és akkor nem tudták elrejteni. The same like kids, they cannot hide anything from their parents. Tehát, hogy a gyerekek elől nehéz elrejteni valamit a szülőknek. And you can imagine it was quite dramatic, quite traumatic for Markandeya to have this kind of sentiments all the time when your parents are looking and they start crying. You know? És ez csak belegondoltok, ez nagyon nehéz lehet, hogy a Markandeya mindig ezt tapasztalt, amikor a szülei ránéztek, akkor szomorúak lettek tőle, és sírtak. Now, in spite of this prediction that was made by the astrologer, by Jyotish, his father, Markandeya, he carefully performed all the samskaras for his boy in time. Tehát, hogy annak ellenére, hogy az asztrológus ezt a jóslatot mondta, Markandeya minden egyes szamszkárt megcsinálta a fiának, amikor eljött az ideje. He sent him to Gurukula, where Markandeya received initiation, and he learned, memorized all the Vedas. Elküldte őt Gurukulába, ahol Markandeya memorizálta a sásztrákat, és akkor avatásban részesült. And after complete mastery over the Vedas, and having a humble character, when he was a little bit before 16, he came back home. És miután elsajátította az összes védát, és nagyon alázatossá vált, mielőtt 16 éves lett, visszatért a szülei otthonába. And he graduated from the Gurukula. He was very happy, and he expected that his parents also would be happy when he came home. És amikor elvégezte a Gurukulát, és azt remélte, hogy a szülei is nagyon elégedettek és boldogok lesznek, amikor visszatér. But his parents, when they saw him, they started to cry. És amikor a szülei meglátták őt, elkezdtek sírni. And at this point, Markandeya decided, let's talk. Now we need to talk. És ezen a ponton Markandeya elhatározta, hogy akkor most ezt meg kéne beszélni. And he straightforwardly, he asked them that, oh dear mother, or dear father, please tell me what's happening. Why all the time you are looking at me, you are crying? És akkor nekik szegezte a kérdés, hogy kedves szüleim, kérlek, mondjátok el nekem, hogy bármikor, amikor rám néztek, miért kezdtek el sírni? Please tell me what is the reason of your grief. Kérlek, mondjátok el, hogy mi az oka a szomorúságotoknak. His father could not talk. És az apja nem tudott beszélni. And his mother started to talk. És akkor az anyja kezdett el beszélni. And she said everything about the prediction that the astrologer made. És mindent elmondott a jövendőlésről, amit az asztrológus mondott. And when Markandeya heard this, he remained self-composed. És amikor Markandeya hallotta ezt, akkor nagyon önkontrollált maradt. And he started to console his parents. És elkezdte megbékíteni a szüleit. My dear mother, my dear father, please don't worry. Kedves apukám, kedves anyukám, kérlek, ne aggódjatok. I will defeat death by my tapas, by my austerities. Le fogom győzni a halált az én tapasztjámmal és a lemondásaimmal. And I'll attain the longest, highest longevity. És el fogom érni a leghosszabb elérhető élethozt. And at this point, Markandeya, he showed his character of a Dridha Vrata. He was very, very determined person. És ebben a pillanatban megnyilvánította a Dridha Vrata jellemzőt, amikor valaki nagyon-nagyon eltökélt. Dridha Vrata is the opposite of a Griha Vrata, one who is taking the vow of just to enjoy senses in the frame of his family. És a Dridha Vrata ellentéte a Griha Vratának, ami azt jelenti, hogy valaki igazából elmerül az érzékei és a családi életnek az élvezetében. Dridha Vrata, or as Patanjali is saying, Virya Vrata is a vow of a yogi who is taking the vow to attain spiritual perfection. És ez a Dridha Vrata, vagy a Vira Vrata, hogy Patanjali nevezi, akkor ez egy fogadalom arra, hogy valaki eléri a legmagasabb szintű tökéletességet. So after consoling his parents in this way,
Markandeya, he went to the forest. Miután megnyugtatta a szüleit így módon, akkor Markandeya elment az erdőbe. And he started to search for his grandfather, for Bhrigu Muni. És akkor elkezdett keresni a nagyapja után, Bhrigu Muni után. And he searched in the woods, in the ashramas of different yogis. És meglátogatta az erdőben különböző jogiknak az ashramját. And finally he found Bhrigu Muni. És végül megtalálta Bhrigu Munit. And when Bhrigu saw his grandchild, he was very happy to see him. És amikor Bhrigu Muni meglátta az unokáját, nagyon megörült neki. But just by glancing at him, és csak azáltal, hogy megpillantotta, he became stunned. És azáltal csak így megdermedt. And Markandeya was thinking, oh no, here we are again. És akkor Markandeya gondolta, hogy megint ugyanaz a dolog történik. And but he kept quiet. És de csendben maradt. Actually, Bhrigu, he wasn't crying, but he immediately could, by the sign of the face, because he's the greatest astrologist in the universe, by the sign of the face, by different signs, he immediately could understand that this boy will die soon. És amikor Bhrigu Muni meglátta Markandeyának az arcát, mivel ő a legkiválóbb asztrológus, aki tud olvasni az arcnak és a homloknak a jeleiből, akkor egyből megértett, hogy ez a fiú hamarosan meg fog halni. And Mahabharata is describing that it's very, very difficult to tolerate the glance, 3 types of glances. És a Mahabharata leírja, hogy nagyon nehéz tolerálni 3 fajta pillantást. The glance of a snake. A kígyónak a pillantását. Did any one of you had the great experience to look in the eyes of a snake? Valamelyik őtöknek már volt tapasztalat arról, hogy belenézni egy kígyónak a szemébe? It's horrible. I saw one in Jagannath Puri 25 years back. Én egyszer voltam ilyen helyzetben 25 évvel ezelőtt Jagannath Puriban. It's a long story, but it's horrible, really horrible. Ez egy hosszú történet, de ez nagyon horrorisztikus. Then Mahabharata is saying that to get a glance of a child who was abused is even more difficult. És a második fajta pillantás, amikor valaki annak a gyermeknek a szemébe néz, akit molesztáltak. A child who is suffering, I mean, you have to be a real without heart, you know, for not manifesting any emotion towards such a child. És nagyon kőszívűnek kell lenni, hogy valaki semmilyen együttérzést nem mutat egy ilyen gyermek után. Ezt még nehezebb tolerálni. But Mahabharata is saying that even more heavy is the glance of a sadhu, real true sadhu. És a Mahabharat mondja, de még ennél is nehezebb egy igazi szádunak a pillantását. Different disciples of Srila Prabhupada, they used to tell about their first experience when their eyes met with their glances met with the glance of Srila Prabhupada. Srila Prabhupada különböző tanítványai leírják, hogy milyen volt, amikor először belepillantottak Srila Prabhupádnak a szemébe. There was even a professional boxer. He became a Prabhupada's disciple. Volt egy profi boxoló, aki később Srila Prabhupád tanítványa lett. And before the fight, right before the fight, they have to look in the eyes of each other. És amikor elkezdett harcolni, mindig belenéztek egymás szemébe a boxolók. And the one who is feeling uncertain, he is putting away his glance. És általában az vesztett, aki nem tudta állni a másiknak a tekintetét. And he decided that this is how I'll test Swamiji. És akkor gondolt, hogy így fogom tesztelni Swamijit. I will look into his eyes. És belenézek a szemébe. And when Prabhupada started to sing Jai Radha Madhava, és amikor Srila Prabhupada elkezdte énekelni a Jai Radha Madhavát, he started to look in the eyes of Srila Prabhupada. Elkezdett belenézni Srila Prabhupádnak a szemébe. And Prabhupada started to look at him and right into his eyes. És Srila Prabhupada elkezdett belenézni az ő szemébe. And the boy, he immediately felt a very, very heavy glance, and he took away his glance. És amikor ez történt, akkor vagy ez a fiú látta, hogy Srila Prabhupádnak nagyon erős a tekintete, és akkor elnézett máshova.
he said, Srila Prabhupada defeated me, and so he's my guru. És akkor kijelentette, hogy Srila Prabhupada legyőzött engem, ezért ő a lelki tanítómesterem. It's not the best way to test your spiritual master. Nem ez a legjobb módja annak, hogy teszteld a lelki tanítómesteredet. At least it's not prescribed by Hari Bhakti Vilasa. Legalább nem a Hari Bhakti Vilásznak az ajánlása. In this 1 year or 2 years of testing period. Az 1-2 éves próbaidőszak alatt. So anyway, he felt the glance of Bhrigu Muni, very intense glance. Markandeya érezte nagyon a nehéz tekintetét Bhrigu Muninak. But being himself very powerful spiritually, he resisted that glance. És mivel ő is nagyon erős volt lelkileg, akkor állta a tekintetét. And after some time, Bhrigu Muni asked him, "So, my dear son, what are you going to do about your death?" És akkor Bhrigu Muni megkérdezte tőle, hogy kedves fiam, mit fogsz csinálni a haláloddal? Practically, this is the question that our spiritual master is asking us. Gyakorlatilag ez a kérdés, amit a lelki tanítómesterünk feltesz nekünk. Are you going to do something about birth, death, old age, disease? Fogsz valamit csinálni a születés, betegség, öregséggel és a halállal? Or you just want to be the victim of those things? Vagy csak akarsz az áldozata lenni mindezeknek a dolgoknak? Janma mrityu jara vyadi dukkha-doshanu darshanam. You have to perceive them as evil. Ezeket nagyon gonosznak kell tekintened. And Markandeya, he was very determined, and he said, I want to overcome this. És Markandeya nagyon eltökélt volt, és mondta, hogy felül akarok kerekedni rajta. And Bhrigu again looked at him. És Bhrigu megint ránézett. And but he did not put that question in the words. Just by a glance he asked him, so how are you going to do that? És akkor ezt a kérdését nem tette szavakban, csak a nézésébe foglalta, és akkor megkérdezte tőle, hogy fogod ezt megcsinálni? And Markandeya just paid his obeisances to Bhrigu Muni, which means I am surrendering to you. That means pranipat. I surrender, I accept your authority, please guide me. És akkor ő csak leborult Bhrigu Muni előtt, és akkor csak kifejezte, hogy akkor én meghódolok az utasításod előtt, kérlek vezess engem. And then Bhrigu said, without serious austerities, you will not be able to overcome death. És akkor Bhrigu Muni mondta neki, hogy szigorú vezeklések nélkül nem leszel képes felülkerekedni a halálon. Previously, sage Narada, by the end of his severe penance, he took refuge in Narayana and he attained spiritual perfection. És korábban Nárada Muni azáltal, hogy menedéket vett az Úr Nárayan lótuszlábánál, elérte a lelki tökéletességet. Dhruva also attained perfection under the guidance of Narada. Dhruva Maraj szintén elérte a tökéletességet Nárada Muninak a utasításai miatt. And by following on their footsteps, you can attain the same. Hogy ha te követed az ő lábnyomaikat, ugyanazt el tudod érni. But you should not just do austerities, you should do austerities to please Lord Narayana. De nem csak vezekléseket kell végezned, hanem vezekléseket kell végezned azért, hogy elégedetté tegyed az Úr Nárayan. And here is the first time when he is saying specifically that you have to please the lotus-eyed Lord Narasimha Dev. És ez volt az első alkalom, amikor mondta neki, hogy elégedetté kell tenned a lótuszszemű Úr Nṛsiṁha Devet. Who would be able to conquer death without the blessings of Lord Narasimha Dev? Ki tudná legyőzni a halált az Úr Nṛsiṁha Dev áldása nélkül? So my boy, go to the forest and start chanting this mantra, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. It's interesting that it's not Narasimhaya, but it's just Vasudevaya. És kedves fiam, menj az erdőbe, és kezd el énekelni ezt a mantrát, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. But there is an explanation for this. De van egy magyarázat ehhez. In Sandarbhas, there are Jiva Goswami is explaining that all the time when we use the word either Narayana or Krishna or Vishnu or Vasudeva, it means Narasimha. És Jiva Goswami a Sandarbhaiban elmondja, hogy bármikor használjuk ezt a szót, Krishna, Vasudeva, Narayan, akkor az Narasimhát jelenti. And whenever we are using the word Narasimha, it means Krishna, Vasudeva, Narayana and other forms also. És amikor használjuk az Úr Nṛsiṁha Dev nevét, akkor jelenti Krishna, Narayan és Vasudev nevét egyaránt. Because Krishna, Lord Rama,
and Lord Narasimha, they are three Purna avatars. These are three very, very special forms of the Lord. És miért? Azért, mert Krishna, Ráma és Nṛsiṁha, ők Purna avatárok, ők teljesek minden tekintetben. They have all those Aishvaryas, Aishvaryasya, Samagrasya, Virasya, Yashasya, they have it in the full degree. Nekik ez a fenség teljes mértékben jelen van bennük. And they have a very loving heart towards their devotees. És van egy nagyon szerető szívük a baktáik felé. In comparison with other avatars. Összehasonlítva másik avatárokkal. It's a kind of like not so easy to build a loving relationship with Matsya avatar. Nem olyan könnyű szeretetteli kapcsolatot kialakítani Matsya avatárral. He is Bhagavan. Ő Bhagavan. But still, Lord Krishna has a lot of different, very, very special, sweet qualities which attracts the minds of his devotees. De az Úr Krishnának vannak különleges tulajdonságai, ami nagyon vonzza a baktáit. And Lord Narasimha Dev practically is the same Lord Krishna. Az Úr Nṛsiṁha Dev gyakorlatilag ugyanaz, mint az Úr Krishna. But he is also the personification of absolute anger. De ő mindezek mellett a teljes dühnek a megszemélyesülése. Krishna is the personification of absolute beauty. Krishna a megszemélyesülése a teljes szépségnek. Lord Narasimha Dev is also very beautiful. Az Úr Nṛsiṁha Dev is nagyon-nagyon szép. It's not the thing that it's easy to explain to people who came to the temple for the first time, but ezt nem olyan könnyű elmagyarázni az embereknek, akik először jönnek a templomba. It's also not easy to make ISKCON or public relationship describing Lord Narasimha Dev. És a PR kapcsolatok irodájának nem ez a fő cél, hogy az Úr Nṛsiṁha Dev szépségét elmagyarázza. Some dignitaries sometimes when they are coming to our temples and they see a picture of Lord Narasimha Dev who just ripped away apart the body of Hiranyakashipu and put his intestines as a garland around, and they are asking, who is this? Amikor ilyen különleges személyek jönnek és meglátogatják a templomjainkat, és látják, amint az Úr Nṛsiṁha Dev éppen megoperálja Hiranyakashiput. This is the Lord of our hearts, Lord Narasimha. És amikor a bakták elmondják, ő a szívünknek az Ura. So anyway, Lord Narasimha, so he said, chant this mantra, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. És akkor mondta neki, hogy vibráld ezt a mantrát, Om Namo Bhagavate Vasudevaya. So thus advised by his grandfather Bhrigu, Markandeya, he went to the bank of the river Tungabhadra. És miután megkapta a nagyapjának, Bhrigu Muninak az utasítását, elment a Tungabhadra folyónak a partjára. And he followed all the prescriptions that he got from his grandfather. És követte az összes előírást, amit kapott a nagyapjától. He installed a deity in the forest. Beállított egy múrtit az erdőben. And without food, without even sleeping, he started to meditate on that deity. És anélkül, hogy evett volna, anélkül, hogy aludt volna, elkezdett meditálni ezen a múrtin. He worshipped him daily with flowers. Minden nap imádta őt virágokkal. Keeping his mind and his senses under full control. Az elméjét és az érzékeit teljes kontroll alatt tartotta. And with great devotion he chanted Om Namo Bhagavate Vasudevaya. És nagy odadással énekelte Om Namo Bhagavate Vasudevaya. And Markandeya continued this practice for some time. És Markandeya folytatta ezt a gyakorlatot egy ideig. And finally he attained perfection of the mantra. És végül elérte a mantrának a tökéletességét. It's called mantra siddhi. Ezt mantra siddhinek hívják. It means that by chanting that mantra you are able to invoke the deity of the mantra that you were meditating upon. És a mantra siddhi azt jelenti, hogy a mantrázás által képessé válsz arra, hogy meghívjad a múrtinak a személyiségét. And when the exact day of his death came, és pont azon a napon, amikor a halála pillanata történt volna, in the morning Markandeya he took his bath.
Azon a reggelen Markandeya elvégezte a reggeli fürdőjét, and keeping the form of Lord Narasimha Dev in his heart and his mind, he started to invoke the mantra very intensely. és ezután akkor az elméjében és a szívében megidézte az Úr Nṛsiṁha Devet, és mondta a mantráját. And during his meditation, or meanwhile, 3 demons or 3 servants of Lord Yamaraj appeared on the scene. És mi alatt mondta a mantráját, Yamarajnak a 3 szolgája megjelent a színen. And they wanted to take the soul of sage Markandeya out of the body. És akarták vinni a Markandeya lelkét, ki akarták venni a testéből. Simultaneously, few Vishnudutas also appeared on the scene. És ugyanekkor néhány Vishnuduta is megjelent a színen. And with their clubs, they started to beat those Yamadutas. És a buzogányukkal elkezdték elverni a Yamadutákat. Then fleeing away in fear, the Yamadutas, they cried out. They said, és a Yamaduták elkezdtek kiabálni, hogy akkor mit csináltok itt. for now we are retreating, És akkor mondta, hogy most nekünk dolgunk van. but we will call the personification of death. És akkor most meg fogjuk hívni a halálnak a személyiségét. Death is the absolute power in the universe. Everybody dies, so you'll die too. És akkor meghívjuk a halálnak a személyiségét. Itt az univerzumban mindenkinek meg kell halnia, és ti is meg fogtok halni. Death obviously will defeat you. A halál le fog győzni benneteket. And then Vishnudutas replied, És akkor Vishnuduták válaszoltak, we are not afraid because we'll be saved by our Lord. mi nem aggódunk, mert mi meg leszünk mentve az Urunk által. And Markandeya also will be saved because he invoked, he chanted purely the holy name of the Lord. És Markandeya szintén meg lesz mentve, mert ő tisztán énekelte az Úr szent nevét. So after some time, the death personified appeared on the scene. És egy kis idő múlva a halál személyisége megjelent azon a helyen. Vedic tradition doesn't describe a lot about Mara or about the Lord of Death, personification of death. Usually it's talking about Yamaraja. És általában a halál személyiségéről nem olyan sokat írnak, általában Yamarajról írnak. Buddhist tradition is describing Mara more. De van több leírása Marának a személyiségéről. But when death appeared, she tried herself, or himself, I don't know, she's a woman, she's a man, anyway. Death tried to take the soul of Markandeya. És amikor a halál személyisége megérkezett, ő is próbálta elvinni Markandeyának a lelkét. But out of fear for Vishnudutas, this was just running around Markandeya and could not approach him. De a Vishnudutáktól való félelmében csak próbált körözni Markandeya körül, de nem tudott hozzáférni. And the Vishnudutas were standing with their clubs and they were saying, just touch him and you are dead. És a Vishnuduták ott álltak mellette, és mondták, hogy csak próbáld megérinteni, és akkor halott vagy. Ezt a halálnak mondták. Meanwhile, Markandeya also, he was chanting intensely. És közben Markandeya is nagyon intenzíven vibrálta az Úr nevét. It was a teamwork actually. Ez egy csapat munka volt. And it's a thing that we have to think about. És ezen egy kicsit el kell gondolkodnunk. Yes, devotees will be there near us when we will leave our bodies. És nekünk is, mikor elhagyjuk a testünket, jó, hogyha vannak bakták körülöttünk. Of course, they will be present if they will be inspired by how we behaved during our lives. És ez függeni fog attól, hogy hogyan inspiráltuk őket az életünk során. Mm-hmm. But we also will have to remain concentrated on the holy name. De mindezek által akkor nagyon el kell merülnünk a Szent Név éneklésében. Srila Lokanath Maharaj, he described that when recently Srila Gopal Krishna Maharaj passed. Lokanath Maharaj részletesen beszélt erről, amikor Gopal Krishna Maharaj elhagyta a testét. Then when Lokanath Maharaj saw that this is the last moment of his life and he shouted Hare Krishna very loudly.
És amikor Lakanath Maharaj látta, hogy ez lesz Gopal Krishna Maharajnak az utolsó pillanat, akkor nagyon hangosan énekelte a Hare Krishnát. And he said that Gopal Krishna Maharaj's body was so weak that he could not physically reply. És Gopal Krishna Maharajnak a teste nagyon gyenge volt, hogy fizikálisan nem tudott válaszolni. But he saw that he, with his some muscles of his face, he replied to that, and he chanted in response the Hare Krishna. És nem tudott beszélni, de az izmai az arcába válaszoltak igazából, hogy ő énekelte a Hare Krishnát belül. There was one saint in Jagannath Puri once. Volt egy szent Jagannath Puriban egyszer. Everybody praised him and glorified him. Mindenki dicsőítette őt. And everybody in Jagannath Puri were giving him different gifts daily. A Jagannath Puriban nagyon sokan adtak neki naponta ajándékokat. People offered him garlands. Ajánlottak neki az emberek virágfüzéreket. And at one point this saint, this sage, he became annoyed. És egy bizonyos ponton ez a bölcs nagyon bosszússá vált. And when there was a very, very big crowd gathered around him to get his blessings. És volt egy alkalom, amikor egy nagyon nagy tömeg gyűlt össze körülött, hogy megkapja az áldását. He said, I'm not a saint, why are you worshiping me? És akkor mondta nekik, hogy én nem vagyok szent, miért imádtok engem? People said, well, all the saints are saying that. Hold. All saints are saying that they are not saints. Minden szent azt mondja, hogy ő nem szent. And then he looked at them and he said, és akkor rájuk nézett, és azt mondta, am I a saint or not will be shown at the time of death. If I'll be able to chant the holy name, it means that I was a saint. If not, it means that I was not a saint. But meanwhile, please leave me alone. És mondta, hogy az, hogy szent vagyok-e vagy nem, az majd meg fog mutatkozni a halálom pillanatában. Ha tudom énekelni a szent nevet halálomkor, akkor az vagyok, hogyha nem, akkor pedig nem. És addig a pontig kérlek, ne zaklassatok. So this story is not only about the glory of the holy name, ez a történet nem csak a szent név dicsőségéről szól, but it's also about the absorption from the part of devotee, absorption in the holy name. De arról is szól, hogy egy bakta hogyan merül el a szent névben. And Markandeya remained absorbed all this time. És a Markandeya teljesen el volt merülve a szent névben ez alatt az idő alatt. And the story is saying that when at some point Lord appeared nearby him and he whispered a mantra in the ear of Markandeya. És eközben az Úr megjelent mellett, és belesúgott egy mantrát a fülébe. This mantra became known as Mrityunjaya Stotra. Ez a mantra ismerté vált, mint Mrityunjaya Stotra. The hymn by which one can overcome death. Ami által valaki le tudja győzni a halált. And this is also a hymn which nullify all the karmic reactions that we have. És ez a mantra tudja semlegesíteni az összes karmikus adósságot, amit felhalmoztunk. It's quite popular in the esoteric cycles. Ez nagyon népszerű az ezoterikus körökben. But at least the original hymn is consisting completely of different names of the Lord. De ennek a mantrának az eredete igazából az Úrnak a különböző neveiből áll. And each sentence of that hymn is ending with "What shall death do to me?" És mindegyik mondat körülbelül így végződik, hogy mit tud velem a halál tenni. For example, I seek refuge in Vasudeva, also called Damodara. Én menedéket veszek Vásudévnál, akit Damodárnak is hívnak. Who is the origin of the universe, who is beyond the senses. Aki az univerzumnak az eredete, aki az érzékek fölött áll. What shall death do unto me? Mit tud velem a halál tenni? I seek refuge in Janardana, I seek refuge in Lord Narasimha Dev. What death can do to me? Én menedéket veszek az Úr Janardanánál, az Úr Narasimha Devnál. Mit tud velem a halál tenni? So when Yamadutas and death personified, they heard this hymn that was chanted with great devotion, they repeated. És amikor a Yamaduták és a megszemlésült halál hallotta ezt,
amint ezt énekli, akkor nem tudtak vele mit kezdeni. But the story did not end here. De a történet nem ér itt véget. Oppressed and tortured by the messengers of Vishnu, death personified, and Yamadutas, they went to Lord Yamaraja. De itt a történet még nem ér véget, hanem akkor a halálnak a személyiség és a Yamaduták visszamentek az úr Yamarajhoz. And they asked him, "O our dear Lord, O King, who had beaten us and why?" És akkor megkérdezték tőle, hogy kedves urunk, ki büntetett meg bennünket és miért? We were just trying to do our duties. Mi csak próbáltuk csinálni a kötelességünket. Please tell us what kind of penance Markandeya performed that he became so powerful. És Markandeya milyen fajta lemondást végzett, hogy ilyen hatalmassá vált? Who is the God upon whom he is meditating constantly? Ki az az Isten, akin ő folyamatosan meditált? And who are those shining people that were beating us with their clubs? És kik voltak azok a ragyogó személyiségek, akik elvertek bennünket a buzogányunkkal? I was always wondering, who are those Yamadutas? What kind of karma you have to be born in such a body? Én csak gondolkodtam azon, hogy milyen személyek a Yamaduták, hogy mit kell tenni ahhoz, hogy valaki elnyerje egy Yamadutának a testét. But Garuda Purana is describing this. A Garuda Purana ezt leírja. That those souls who do not receive pinda from their relatives, azok a lelkek, akik nem kapnak pindát a rokonaiktól, a leszármazottaiktól, they're not able to receive any astral bodies in the astral world. Akkor nem tudnak semmilyen asztrál testet kapni az asztrál világban. And they remain a kind of like suspended. És kicsit olyan kívül maradnak mindenen. And then Yamaraja is offering them a contract. És akkor Yamaraj ajánl nekik egy szerződést. That look, you need a body in order to go further to the higher planets. Nektek szükségetek van egy testre, hogy fel tudjatok menni a felső bolygókra. And I'll provide you such a body. Én garantálok nektek egy ilyen testet. But you'll have to work for me for some hundreds or thousands of years, celestial years. De akkor kell nekem dolgoznotok egy pár száz, pár ezer mennyei évig. And therefore those spirits, they're called hungry ghosts. They're very, very angry and very nasty and very angry also. És ezek a éhes szellemek akkor nagyon rosszak igazán, nagyon mérgesek. But they also possess a lot of power that they receive from Yamaraja. De rendelkeznek egy csomó hatalommal, amit Yamarástól kapnak. And therefore they never encountered somebody who could defeat them. És igazából soha nem találkoznak valakivel, aki le tudja őket győzni. And when they put those questions before Yamaraja, és amikor feltették ezeket a kérdéseket Yamarajnak, we know that Yamaraja, Lord Yamaraja is one of the 12 Mahajanas in the universe. És tudjátok, Yamaraja a 12 Mahajannak az egyike az univerzumban. He is a devotee. Ő egy bakta. Who has a very bad job. És akinek egy nagyon rossz munkája van. Like many of us, you know. Úgy, mint nekünk is. But his job is really bad. De az ő munkája igazán rossz. So don't complain. Úgyhogy ne panaszkodjatok. We are tired to go to these jobs, you know. Én szenvedek nagyon ezen a munkahelyen. Yamaraja's job is really difficult job. És Yamaraj munkája elég nehéz munka. So Yamaraja meditated for a while before answering. És Yamaraj meditált egy ideig, mielőtt válaszolt volna. You saw how devotees are answering questions usually. Itt láthatjátok, hogy a bakták hogyan válaszolnak meg egy kérdésre. A person even is not able to finish his question, devotee already he has some clichés that he knows how to answer, and he's giving just some politically correct answers according to Guru Sadhu Shastra, of course, and so on. And they're just like answers on the level of a parrot. És bakták sokszor ilyen klisék alapján válaszolnak, hogy mielőtt befejezni a kérdező a kérdést, már készen állnak a válasszal.
I always wonder why Śrīla Yamaraj often is giving very controversial answers. You never know how he'll answer the question. Never. És én gondolkoztam sokszor azon, hogy amikor Śrīla Yamaraj válaszol egy kérdésre, nagyon nehéz kitalálni, hogy mit fog válaszolni rá. Because he's not answering from the mind. Mert ő nem az elméből válaszol. He's answering from the heart. És ő a szívből válaszol. According to the message that this soul have to receive from the Lord. Az szerint, az üzenet szerint, amit ennek a léleknek meg kell kapni az Úrtól. Anyway, it's very interesting always to watch and to see how your spiritual master is dealing with issues, is answering questions. És nagyon érdekes, hogy a lelki tanítómester hogy foglalkozik kérdésekkel, és hogy válaszol különböző személyeknek. So Yamaraja meditated for a while and he gave an answer with his heart, not with his mouth or his mind, or even worse, with his ego. És Yamaraj akkor meditált egy kicsit, és akkor nem a szájával, nem az elméjével, nem az egójából válaszolt, hanem a szívéből. And he said, és azt mondta, my dear servants, you are beaten by the servants of Lord Vishnu. Kedves szolgáim, benneteket az Úr Vishnunak a szolgái győztek le. And Markandeya was worshipping in his heart, he was worshipping Lord Narasimha. És Markandeya az ő szívével imádta az Úr Narasimha Devát. Markandeya practiced severe austerities following the prescription of his spiritual master. Markandeya nagyon követte az előírásait az ő lelki tanítómesterének. Otherwise, I don't know what could be the source of his spiritual strength. Máskülönben nem tudnám, hogy mi lenne a forrása az ő lelki erejének. So it's a very interesting detail that not mantra in itself even. És még nem is igazából a mantra, ahonnan származik az ő ereje. And not austerity in itself. És nem is csak a vezekléséből származik az ereje. The order of Bhrigu, who became his spiritual master, that gave power to Markandeya. És a lelki tanítómesternek az utasítása, ez adta az erőt Markandeyára. You know, nowadays we have this controversy. A manapság van ez az ellentmondás. We have a lot of them, but one of them. Van egy csomó, de az egyik. What's the use to go and chant on the streets? Mi a haszna annak, hogy kimegyünk és éneklünk az utcán? Because anyway you'll chant their nama parada. Mert úgyis náma parádot fogsz énekelni. So, what's the use to expose people to chanting of nama parada, or to chanting of nama bas? Hogy akkor meggyőzik az embereket, hogy énekeljék a náma parádot, vagy talán a náma bast. And once, I don't remember exactly who it was. Maybe it was Niranjan Maharaj, but one disciple, he gave this argument that Guru Maharaj, what's the use for me to go chanting on the streets, because anyway I'm not chanting the pure name. És akkor megkérdezte, nem vagyok benne biztos, hogy kitől, talán Niranjan Maharajtól, hogy Guru Maharaj, mi a haszna, hogy kimegyek az utcára énekelni, úgyis nem fogom a tiszta szentnevet énekelni. And Maharaj said, if you go alone and chant because you want to do that, hogyha egyedül mész azért, mert te akarod ezt csinálni, yeah, it could be namaparad. Akkor lehet, hogy námaparád lesz. But if you are going to do that because I'm telling you to do that, de hogyha azért csinálod, mert én mondom neked, hogy csináld ezt, then by following the order of your spiritual master, your chanting will have potency. Hogyha ezt úgy teszed, hogy követed a lelki tanítómesterednek az utasítását, annak az éneklésnek lesz hatása. This is how preaching is working. Így működik a prédikálás. If we will look at ourselves, we wonder sometimes why people accept Krishna consciousness. Hogyha magunkban nézünk, akkor gondolkodunk rajta, hogy lehet, hogy az emberek elfogadják a Krishna tudatot. And neophytes very quickly they became enchanted by themselves. És a kezdők gyakran elbűvölve lesznek saját maguk által. But we should not forget that our preaching has potency to the degree that we are following the order of spiritual master. Mindig emlékeznünk kell arra, hogy a prédikálásunk addig lesz és annyira lesz hatékony, amennyire követjük a lelki tanítómesterünknek az utasítását. People are transformed and become devotees not because of us.
Az emberek nem azért változnak meg, mert mi olyan csodálatosak I vagyunk. saw recently an interview of Narasimha Prabhu, who was telling about some stories about book distribution. Egy kis idővel ezelőtt volt szerencsém beszélni Narasimha Prabhuval a könyvosztásról. And a devotee asked him about some very successful projects in which he took part. És kérdeztek tőle olyan projektekről, amik nagyon sikeresek voltak mostanában. Narasimha Prabhu said a thing that really inspired me. És Narasimha Prabhu mondott valamit, ami nagyon inspirált engem. He said, well, it was a teamwork. Azt mondta, hogy ez egy csapatmunka volt. And those projects were successful because I took away my ego, I stepped away. És ezek a projektek azért voltak sikeresek, mert sikerült az egómat a útból kivenni. So it's a subtle point that we don't consider that we are the doers. És ez van egy nagyon finom pont, hogy ne tekintsük magunkat a cselekvőnek. We follow the order of our spiritual master, and then all those services and things that we are doing, they have potency. Hogyha követjük a lelki tanítómesterünknek az utasítását, minden, amit csinálunk, akkor megtelik potenciálban. So Yamaraj said that he became successful because he followed the order of Bhrigu Muni. Yamaraj mondta, hogy azért lehetett sikeres Markandeya, mert ő követte az utasítását az ő lelki tanítómesterének. I don't see any power, any source of his strength and power. Máskülönben nem látok semmi más forrását az ő erejének. Now, also sometimes we have a uncertainty, a doubt. Néha lehet ezzel kapcsolatban egy kétségünk. And it's a question to you. Ez egy kérdés hozzátok. Is it possible for devotees to go to hell or not? Lehetséges-e a baktáknak, hogy elmennek a pokolba? Who have this uncertainty, this doubt sometimes? Kinek van ezzel kapcsolatban kétsége néha? I do have it quite often. Nekem van néha. So it's Bhrigu Muni, not Bhrigu, but Yamaraj now will reply to this doubt. Yamaraj most válaszol erre a kétségre. He's saying that when a man in his heart constantly meditates upon the lotus-eyed Lord Vishnu, Yamaraj mondja, hogy amikor egy ember mindig meditál a lótuszszemű Úr Visnun, who is always very kind to his devotees, aki mindig nagyon kedves a baktáihoz, who is able to punish him, ki képes őt megbüntetni. Even death cannot punish him. Még a halál se tudja őt megbüntetni. So all of you great sinners, and he was addressing the Yamadutas. És kedves bűnösök, most megszólítja a Yamadutákat. You have been just hit by the Vishnudutas. Akiket csak megütöttek a Vishnuduták. Say thank you that you are not killed by them. Mondjatok köszönetet annak, hogy nem öltek meg benneteket. Please always stay away from devotees of the Lord. Kérlek, mindig maradjatok távol az Úrnak a baktáitól. Especially stay away from the devotees of Lord Narasimha. Különösen maradjatok távol az Úr Nṛsiṁha a baktáitól. It's here in the Narasimha Purana. Itt ez le van írva Narasimha Puránában. So when Yamaraja started to preach in this way, amikor Yamaraj elkezdett így módon prédikálni, he became somewhat emotional. Akkor egy kicsit érzelmessé vált. Because now he was in the role of a preacher, in the role of a Vaishnava, not in the role of administrative function. Ő most nem az adminisztratív pozíciójából beszélt, hanem egy Vaishnava pozíciójából egy prédikátor. It's the most difficult thing in our services in ISKCON. Ez a legnehezebb szolgálat az ISKCON-ban. You have to be a preacher. Neked egy prédikátornak kell lenned. You have lenned. to be a shiksha guru. Egy shiksha gurunak kell You lenned. have to be a father. Egy apának. You have to be a psychologist. Egy pszichológusnak. You have to be a policeman. Egy rendőrnek kell lenned. You have to be a judge. Egy bírónak. You have to be everything for the same devotee. És a bakták, ugyanannak a baktáknak egy young csomó szerepbe kell megjelenned. Young devotees sometimes they're completely confused. És a fiatal bakták ettől teljesen meg tudnak zavarodni. I also was quite confused when sometimes Guru Maharaj was talking with me. Én is néha meg voltam zavarodva, amikor a lelki tanítómesterem beszélt hozzám. Seeing my confusion, he used to say,
És amikor látta a zavarodottságomat, azt szokta mondani, that Rādhā Govinda, now not your spiritual master Śrī Nṛsiṁha is talking with you, now your GBC is talking with you. és akkor mondta nekem, hogy most nem a lelki tanítómestered Śrī Nṛsiṁha beszél hozzád, hanem a GBC-t beszél hozzád. So this changing of heads is difficult for those who change them and also for devotees, young devotees. Akinek cserélnie kell a kalapjait, annak se könnyű, és azoknak se, akik hallgatják őt. So Yamaraj now he changed his hat. He became the preacher, Yamaraj. És akkor Yamaraj most lecserélte a kalapját, most a prédikátor Yamaraj beszél. And Yamaraj looked down in the hell where were a lot of sinful souls suffering. És a Yamaraj lenézett a pokolra, ahol nagyon sok bűnös személy szenvedett. And overtaken by great compassion, Yamaraj looked at them and said, és nagyon mély együttérzést érzett irántuk, és akkor azt mondta, "Oh, you sinners, why are you suffering in hell? kedves bűnösök, miért szenvedtek itt a pokolban? Why did you not adore the name of the Lord during your lifetime? Miért nem értékeltétek az Úr nevét az életetek során? It's so easy to please the Lord just by offering a leaf or some water. Olyan egyszerű elégedetté tenni az Urat azáltal, hogy egy kis vizet és levelet felajánlotok Just neki. by remembering the lotus-eyed Lord Narasimha, you could get liberation. Why didn't you do that? Hogy csak emlékeztek a lótuszszem Úr Nṛsiṁha-dévre, nagyon könnyen elérhetitek a felszabadulást. Miért nem csináltátok ezt? So, chant Krishna, Krishna, Krishna. Vibráljátok Krishna, Krishna, Krishna. Pundarikaksha, O Devesha, O Trivikrama, O Narasimha. O Pundarikaksha, O Trivikrama, O Nṛsiṁha. I take refuge in you. Menedéket veszek nálatok. And when the inhabitants of hell, they heard these words and these names, they started to chant those names and they got liberated. És amikor a pokolnak a lakói hallották ezeket a neveket, és elkezdték énekelni, akkor felszabadultak. And this is exactly the quote that Srila Prabhupada quoted in the second canto of Śrīmad Bhagavatam. És ez az a idézet, amit Srila Prabhupada idéz ebben a második ének magyarázatban. And Yamaraj then noticed that the fire in the hell stopped. There was no fire anymore in the hell. És amikor Yamaraj ezt mondta, akkor a tűz kialudt a pokolban. The hell was full of a cool breeze, you know. Akkor a pokol nagyon hűvös szellővel telt meg. Everything was in disarray. És akkor kialudt ez a nagy tűz ott. Like in our brahmachari ashramas sometimes, you know. És olyan volt, mint a brahmachari ashramunk néha. And he instructed his servants. És akkor utasította a szolgáit. Never, ever approach devotees of the Lord. Soha ne menjetek az Úr baktáinak a közelébe. I am appointed by Lord Brahma. Engem az Úr Brahma nevezett ki. To judge the sinful souls. Hogy megítéljem a bűnös lelkeket. I punish those persons who disregard Shri Guru and Lord Hari. Azokat a bűnösöket büntetem meg, akik figyelmen kívül hagyják Shri Gurut és az Urat. So, from one side, devotees don't go to hell. Tehát, hogy egy szempontból a bakták nem mennek a pokolba. From another side, de egy másik szempontból, they do if they disregard the orders of the spiritual master. Hogyha figyelmen kívül hagyják a lelki tanítómester. And then Yamaraj said, even I am meditating on the devotees of the Lord to get purified. És Yamaraj azt mondja, hogy még én is az Úr baktáin meditálok azért, hogy megtisztuljak. I'm never independent. I'm always dependent on Krishna. Én soha nem vagyok független, én az Úr Krishnán függök. And then he's finishing this story by saying, és így befejezi a történet azáltal, hogy ezt mondja. Satyam, punah satyam, utshipya bhujam uchete, vedat shastram param nasti, nadeva keshavat param. I raise my arms and declare it boldly that there is no superior literature than the Vedas. Én magasra emelem a kezemet, és bátran kijelentem, hogy nincs felsőbbrendű írás a védáknál. There is no superior form of God than the form of Lord Krishna. Nincs magasabb rendű Úr az Úr Krishnánál. Satyam, satyam, punah satyam. This is the truth, this is the truth, this is the truth.
Ez az igazság, ez az igazság, és ez az igazság. So the moral of this story is quite self-evident. Ennek a történetnek a tanulsága nagyon egyértelmű. And anyway, we don't have time to elaborate on the moral of this story. Nincs több időnk, hogy ezt kifejtsük. But if devotees will have some questions, we can talk outside. Hogyha a baktáknak van kérdésük, akkor kint tudunk erről még beszélni. But please don't miss the kirtans. De kérlek, ne hagyjátok ki a kirtant. And don't miss the classes of our revered spiritual masters who are present here in New Vraja-dhama. És ne hagyjátok ki a leckéket, amit a tisztelt lelki tanítómestereink tartanak itt új Vraja-dhamában. And as I said, my class is having the role of just some bitter taste that you should accept before sweet taste. És ahogy mondtam nektek, ez az én leckém az a keserű íz, amit el kell fogadnotok azelőtt, hogy az édes történeteket, vagy az édes leckéket meghalljátok tőlük. So thank you so much, dear devotees, for your attention. Kedves bakták, köszönöm szépen a figyelmeteket. We'll finish the class now. Now the arati will start, yes? Most befejezzük a leckét, mert az árati kezdődik. And we can go to the arati. Thank you. Śrī Nṛsiṁha Bhagavan ki, Śrī Prahlād Maharaj ki, Śrī Rādhā Sundar ki, Śrīla Prabhupada ki. Krishna. Rādhā Govinda prabhu ki. Vraja-dhama ki jai. Hare Krishna. Thank you, Devasita.